Most egy olyan módszert mutatok nektek, amivel rootjog nélkül is el tudjátok tüntetni, letiltani azokat az alkalmazásokat, amiket nem használtok. Ehhez a beállításokban az alkalmazáskezelőt indítsátok el, itt válasszátok ki az összes alkalmazást, mert ugye itt mutatja a rendszer alkalmazásokat is, és ha kiválasztottuk azt az összetevőt vagy alkalmazást, amit el szeretnénk tüntetni, én most egy élő háttérképet választok próbaként, ez a Bubbles, akkor csak annyit kell tennünk, nekem most az nem fut, de nyomjatok rá, hogy kényszerleállítás, az értesítések megjelenítését vegyétek ki, esetleg egy gyorsítótárat is lehet üríteni, és csak annyit kell tenni, hogy letiltsátok. És ugye itt ad egy figyelmeztetést, erre rányomunk, és a Bubbles nevű alkalmazás, illetve összetevő már le is van tiltva. Nálam itt az alkalmazások között alul találhatók azok az alkalmazások, amiket letiltottam, mert nekem nincs rá szükségem. Itt látszik a Bubbles, a Drive, a Google szövegfelolvasó, és egyéb olyan összetevők, amiket nem használok, és nem szeretném, hogy készenlétbe zabálja az aksimat és a memóriámat. Ennyi lenne ez a tutoriál, úgyhogy sok sikert hozzá!